A mozgásfejlesztés és a tánc rendkívül fontos szerepet játszik a gyerekek fizikai és szociális fejlődésében, miközben lehetőséget biztosít számukra az önkifejezésre és a kreativitás kibontakoztatására. Kolumbán Csabát, azaz Koli táncoktatót kérdezzük meg, hogyan segíti ő a kicsiket és a nagyokat abban, hogy a tánc által fejlődjenek, miközben megtanulják az önállóságot, a csapatmunkát és a kitartást. Mi motivált téged arra, hogy táncoktató legyél, ezzel kezdjél el foglalkozni? Elsősorban igazán úgymond a közösségi élethez való úgymond illeszkedésként jött elsősorban nekem a tánc. Ugye most úgy mondanám, hogy mint vénlelkű, annak idején, mikor fiatal voltam, akkor nagyon nagy a közösségi élethez nagyon nagy szükség volt úgymond a tánc tudásra is. Tehát az ismerkedés szempontjából ugye szükség volt nem csak beszélgetni, hanem táncolni is, azért ugye legtöbb helyen ugye az ismerkedés egy szórakozó helyiségben történik meg, és a tánc elég közel tud hozni egymáshoz így mindannyiunkat. Egyre jobban megszerettem, és tovább képeztem magamot ugyebár, és így lettem táncoktató. 34 évvel ezelőtt kezdtem el táncolni. A legfontosabb alapelvek az igazából ugye szeretném, hogy a magami mozgásformát elsősorban megszeressék a gyerekek, és ezek mellett ugye megtanulják az együttlétet, az összedolgozást, ezek mellett tisztességet, segítőkészséget. A mozgásfejlesztés az igazából ténylegesen, tehát azt mondanám, hogy egy nagyon fontos szerepet játszik az életünkben. Ugye egész kisgyerekkorban érdemes elkezdeni, mert nagyon sokat segít, kreativitás, készségeket fejleszt a gyerekeknél, ugye nem csak fizikailag, mert szellemileg is. Ugyanakkor elsődlegesként azért oda tenném, hogy nagyon nagy szerepet játszik a csontritkulásnak a megelőzésében, tehát hogy a csontozat kényelmesen és erőteljesen fejlődjön ki, és emellett ugye persze az izomzatot is ugyanúgy nagyon szépen fejleszti. Az emberek szociális fejlődésében a tánc oktatásként én úgy mondanám azt, hogy tényleg a közösségi élethez, az összhanghoz, az egymás megismeréséhez nagyon nagy szerepet nyújtunk egymás között. Ugye, tehát nagyon sok társított mozdulat van, amellyel egymást tánc közben elősegítsük, és szavak nélkül próbáljuk értelmezni egymást, mindannyiunkat. Viszont ugye a tánc az köztudott tény, hogy a közösségi életben egy szórakoztató és nagyon hatásos módszer, úgymond terápiának is lehetne nevezni igazából őtöt. Társas táncoknál ott inkább úgy neveznénk, hogy párterápia, a lelki szinten úgymond egy kicsit jobban megismerjük egymást. Össze tud hozni egy tánc igazából, tehát hogyha nem is egy pár vagyunk, ugye, tehát azért nagyon sok mindent el tud árulni rólunk, amit igazából szavak nélkül mondunk el a partnerünknek. Nagyon-nagyon sok kihívással szembesültem az élet során. Volt egy bénulásom, azon túl kell lenni magamot, onnan fel kellett épülnöm, és újra kellett kezdenem az egész táncoktatást, úgymond a tánctanítást, tánctanulást, ugyanakkor ebben ugye elindítani ezt a táncoktatói vállalkozást, abban megfelelni, megfelelőképpen csinálni az egész dolgot. Te hogyan kezdted el a táncot? Miért pont ezt a sportágat választottad? Hát én nagyon szerettem mozogni zenére, és hát gondoltam, hogy ha ennyire szerettek mozogni, hát akkor már miért is ne táncolhatnák. És azért is a táncot választottam, mert ez egy olyan sport, ahol igazán kibontakozhatok önmagamból. A kedvenc részem, amikor egy koreográfiát tanulunk meg, és azért, mert ott együtt alkotunk egy erős és összetartó csapatot. Milyen érzés táncolni a többiekkel, csapatban dolgozni? Nagyon jó, és sokkal izgalmasabb, hogyha valamit elrontunk, akkor egymásnak segítünk javítani, és ezáltal nagyon sokat nevettünk, és rengeteg sok élményt szerzünk. Mi volt az első nagy sikered a táncban? Hogyan élted ezt meg? Az első nagy sikerem, amikor elmentünk az első versenyre, és jó helyezést értünk el. Nagyon jól esett persze, hogy a dobogóra kerültünk. Miért döntöttetek úgy, hogy a gyereketek elkezdjen táncra járni?
Hát ez a döntés igazából nem a mi döntésünk volt, hogy a gyerek táncolni járjon, ez az ő döntése és az ő kérése volt. Mi csak megpróbáltuk segíteni, majd az első órákra elkísérni, ahol részt tudott venni és meg tudta ismerni a táncot. Majd utána jöttünk rá arra, hogy ez a tánc nem csak szórakozás és nem csak mozgás, rengeteg sok pozitív oldala van. Most a szülőknél azt mondanám én, hogy a gyerekük szeretne táncolni, akkor vigyék el táncórákra, vigyék el a mozgás órákra, legyenek ott mellette, bátorítsák, egy kis odaadást és kitartást tanúsítsanak a gyerekekkel szembe.